egyszer egy szegény özvegyasszony. Ennek az asszonynak volt egy fia. Amikor az a fiú 20 éves lett, azt mondta neki az anyja: Kedves fiam, már nem tudok egy harapás kenyeret sem adni tovább. Eredj el szolgálni, emberséget tanulni. Szegények vagyunk, mint a templom egere, te készítettem talisznyát az útra. Járj szerencsével! Ment a fiú mendegelt, utoljára beért egy sűrű erdőbe. Alig győzte megtisztítani maga előtt az utat. El is fáradt testére. Nagyon elfáradt és éhes is volt. Leült hát, hogy egyen valamit. Mondom, leült. Tüzet is gyújtott volna, hogy szalonnát süssön magának, olyan éhes volt szegény. De csak akkorka kis darab szalonnája volt, hogy azért kár lett volna a tűzakás. Hát ahogy ott nézi a kis falat szalonnát, hogy egye, vagy ne egye, egyszer csak a semmiből oda tippen mellé egy öreg anyuka. Mondom, oda tippen. Jó estét, öreganyám! Itt emellett a nagy meg nem rakott tűz mellett ilyen szorgalmasan. Hogy ne búsulnék, mikor semmi nincs a világon, és világgá kell mennem, hogy valami legyen. Látom, eszel? Ennék. Kedves fiam, nem adnál belőle egy keveset? Olyan éhes vagyok, hogy már alig látok. De hogy nem adnék, hogy ne adnék, szívesen, amíg van. Most már nincs. Köszönöm, édes fiam, 99 esztendeje, hogy már járom a világot, de még ilyen finom szalonnát nem ettem. Bizonyára megízesítette, hogy az utolsó falat volt, mégis jó szívvel adtad. Jó tett helyében jót vágy. Nesze, itt az erszényem, ez olyan erszény, hogy minél többet költesz belőle, annál több lesz benne. Hadnám, csak ugyan, arany, meg még egy. 3, 4, 5, 6, 7, és még jön belőle. Már meg sem lehet számolni. Órát tette ezzel a csoda erszénnyel, öreganyám. A legény meg akarta köszönni az öregasszony ajándékát, de mire körülnézett, az asszony nem volt sehol. Egy darabig még nézelődött, merezgette a szemét a legény. Aztán rájött, hogy csoda történt vele, méghozzá rendjén való csoda. Ezután kiment az erdőből, mondom, kiment az erdőből, a nagykerek erdőből. Hát ez a jó asszony valóban eltűnt. Se baj, itt hagyta az erszényt köszönetképpen. Ezen a pénzen akár 7 távozatát is vehetnénk, vagy annyit, amennyi nincs is a világon. Aztán meg is házasodom. Talán ez lesz a legokosabb. Megházasodom. A kérdés most már csak az, hogy kit vegyek el. Gyerünk már, ne fecsítsd az ember szívét, mert ez nem akármilyen szíve, hanem nemesen dobogó, felségesen kopogó király szív. Igyekezz, fiam, hadd esek túl gyorsan rajta. Na, nem így gondoltam, gyere. Jaj, felséges királyom, tegyünk még egy próbát. Hadd mérkőzzem meg még egyszer a felséges király lánnyal. Az, fiam, sajnos nem lehet. De miért nem? Mert a törvény, az törvény is punktum. Aki egyszer az én lányomat kártyába legyőzi, amíg pénze nem lesz, nem kártyázhat vele. Jaj! Most ugye ó véget összemarítasz? Hát nem megmondtam, hogy nem született olyan ember, aki az én lányomat kártyába legyőzött. Kellett neked az én királyságom és a királylány feleség. Most mehetsz, amerre látsz. Ó, véges, már megszakad a szívem. Na de meg is elkezdtünk országom szélére. Most szépen 10 lépést előre még. Várj, a zsákot csak akkor vedd le hátértől. Nem tudom, hogy bárki is elszállínkban sétáljunk irodalmam területén. Legalább a ruhámat adja vissza felség. Legnagyobb sajnálatom nem tettem. A lányom kidobna a saját föltából. A ruhádat is elkártyáztat, kedves barátom. Ő úgy hagyja fel a nyakadon magad. Na indulj szépen, kellemes utazás. Hé, átéltél? Dob vissza a zsákot, kincstárra vagyok. Köszönöm, mégiscsak van benne tisztesség. Látszik, hogy valami Páka-Szország császára volt. Nini, egy gyalat vagyok. Hát te mi ágadban vagy? Házasodni szeretnék, felség. Jaj, csak nem ment el a józan eszed, csak nem kártyicsotát akarsz vívni a lányommal, csak nem állítozott te is a kezére. Hát a szép is, meg jó is, főzni is tud, meg ügyes is, miért nem? Főzni? Hát mit gondolsz, te voltak éppen? Kinek a kezére pályázom?
Kivel állsz majd szembe? Nem akármilyen kártyás, hogy ilyen kicsikor óta kártyáztatok. Van neked egyáltalán egy áva fillére? Le sem ér veled játszani az én lányom, ha nincs pénzed. Árvafélérem nincs, de páros aranyom annál több van. Na csak picsek, gyémánt csak látom az elhatározásod. Ugye hiába is mondanám, hogy Berger-Ngóci grófja, Majlanc hercege, a Bókosok királya, Pitypalacs fejedelme, Böskefalva vicsispánya, és mind új ráfizetett, mint Parkász ország császára, akit az előbb láttál csúfosottál. Ugye hiába mondanám, hogy ne tégy próba. Hiába mondanám. Akkor nem csalódtam. A törvényt ismered, aki az én lányomat, a felséges pajta és király kisasszonyt legyőzi, azért lesz a keze és az országon fele. De és ezerször de aki a próbán elbukik, annak országomat szégyen szemre és világcsúfjára egy szárzsákban elhagyni országomat. Állod? Állom. Akkor itt a kezem, nem disznó alá. Gyerünk a palotába. Felséges jövendőbeli apám, uram. Na, várjunk a rokonsággal. Hajdú ide hozzá! Parancsára, felséges királyunk! Lóhalálba futsz a palotába, és jelented a felséges király kisasszonynak, hogy új kérő érkezik. Megértetted? Megértettem. Hát, vagy, indul. Most már én is azt mondom, hogy induljunk. Minél előbb hadd lássam azt a híres portéves király kisasszonyt. Öreg este lett, mire a király meg a legény a palotába értek. A király nagyon biztos volt a dolgában, de a legény is bízott a soha ki nem fogyó eszményében. A palotában nagy volt a készülődés. Amint a hajdú megjelentette, hogy új kérő közeledik, a király kisasszony azonnal felhozott a kártyasztalt a pincéből, ahová azért vitette le, mert már azt hitte, hogy nem lesz rá többé sohasem szükség, mivel hetetét országban és azon is túl minden valamire való kártyást kiposztott. Mondom, felhozatta a kártyasztalt. Így. Gyerünk, csak hogy végre felosztod ezt az asztalt. Olyan lassú vagy, mint a csiga. Mindjárt itt lesz királyapám a kérővel, és én még nem gyakorlatoztam. Mondd csak, hajdú, király, császár vagy királyfi, aki össze akarja mérni az enyémmel a tudományát? Nem volt a tarisznyájára írva. Jobban szeretném, ha királyfi lenne. A császárok nagyon komótosan játszanak és csalnak. Csalni pedig csak nekem szabad. Igenis. Igenis, más nem tudsz mondani, csak azt, hogy igenis. Mondd azt, hogy nem. Igenis, nem. Ellenkezni mersz velem? Tűnj el a szemem elől, lódulj a palota elé, és figyeld az utat. Ha jönnek királyapám, még tüstént jelentsd. Igenis, jelentem, kimentem. Jaj, mindjárt itt lesznek, és még sehol semmi. Hadd komorna, ide. Boris, a fésümet. Tessék, itt van. Maris, a tükrömet. Tessék, itt van. Julis, a szalagom. Tessék, itt van. Panni, a jókártyát. Tessék, itt van. Rozi, a hamisat. Tessék, itt van. Sári, a csattomat. Tessék, itt van. Pirosítót az arcomra. Kisvánkost a lábam alá. Fiókat a lopott lapnak. Alsó, felső, király, ász, kártyán gyarap, szika, ház, 7-es, 8-as, 9, 10, csak a szemem közé néz.
Vajon kit hoz az én felséges édesapám? Jaj, Boris, Maris, Julis, Panni, Rozi, Sári, bárcsak olyan legény jönnek, aki ha nem is ver meg kártyán, de legalább nehezen vesztene, akivel meg kell harcolni, hogy győzzek. Játék nélkül mit ír a győzelem? Apám uramnak csak a pénz a legfőbb dolog, de nekem az is fontos, hogy sokáig tartson, hogy akár csalással kifosztam, nem mindjárt húztassuk fejére a zsákot. Jönnek. Itt van. Nem kedves lány. Szerencsés jó estét, király kisasszony! Micsodát, kártyásnak szerencsét? Apám uram, kit hozott a nyakamra? Kártyás létére szerencsét kíván nekem? Hajdú, miféle királyfiról beszéltél, hiszen ez egy koldus tarisznya. Pardon, fenség, én csak azt mondtam, hogy nincs a tarisznyájára írva, hogy miféle szerzet. Hát ez szerzet, aki jóféle szerzet, mondhatom. Te akarsz kártyázni velem? Elismertek, ha úgy gondolják. Ezt nem tetted, megállapodtunk. Van ám ott valami a tarisznyájával, gazdagabb ez, mint mi vagyunk. Hát jó, kezdjük, de csak apám kedvéért. Meg az enyémért. De nagyra tartod magad. Csak mint más tisztességes ember. Játszunk hát? A tétet, tudod, a tét a kezem, de mit ajánlasz érte? 10 aranyat minden elvesztett játszmát. Hamar végzünk úgyis, makartanod meg nem sokára azt az erszényt. Mit játszunk, 21-et? Durákot? Máriást? Nekem mindegy. Mindegy, talán nagyon játszol? Mindegy, hogy mit játszunk. Úgysem volt még a kezemben kártya. Apám uram, kit hozott a nyakamra? Miféle labgyűrögető, tökölt maknak néző, zöldek-pirossal tévesztő anyámasszony katonáját? Mit játszam vele, bújócskát, fogócskát, vagy talán csabrecsacsit? Már vesztettél és te áldról szagad, kár is hozzáfogni. Így is állom a játszmát, ha vesztek, akkor sem veszek. Majd elválik a végén, 21-et játszunk, az nyer, akinek se több, se kevesebb a mondása. Nekem ugyanhiába magyarázott király kisasszony, majd ha a feleségem leszel, a hosszú térestéken talán majd megtudom, hogyan jár. Nem, így nem játszom, a gond nem játék, és a méreg még úgysem, megyek aludni. De lányom, Talán elment a Mersze. A merszem 21, gyerünk, lapot kérsz? Ha jut, miért ne? Nesze. 19 van, nyerni fog. Se baj, 21, nyertem. fizes fiam. Tessék a 10 arany! Nagyon szeretem a paprikás krumplit és a vargabélest. Mit szeretsz te? Mit beszélsz? Csak azt soroltam, hogy kiváltképpen szeretek enni, hogy tudja a felséges királylány, hogy mit főzön süssön, ha majd a feleségem lesz. Hogy én paprikás krumplit meg vargabéles neked? Elment a józan eszed? Azt hiszed, hogy a feleséged leszek? Hiszen most is te veszítesz, kocajátékos. 10-es, 21. A bökkenő csak ott van, szép királylány, hogy másképp szól az alkú. Nem az veszít, aki veszít, hanem az, akit király kisasszony kifoszt. Márpedig itt olyan, akit kifosztottak volna, nincs. Boris, hűsítőt. Julis, legyezőt. Fiam, meddig győzöd még? Amíg a felséges királylány kívánja. Tovább, 21. Így kártyáztak 3 nap és 3 éjjel. A királylány soha életében még ennyit nem nyert, de nem is játszott soha életében ilyen boldognak. Gyerni is akart, meg veszíteni is, mert akár hiszitek, akár nem. Szívesen a legény felesége lett volna, annyira megtetszett neki. De hiába, nagyon fűtötte a kártyás büszkesége. 33 legyező elkopott. Ki tudja, hányszor bontottak új paklikártyát. A király 7-szer ment lapincébe, hogy levigyen megnyert aranyat. A legény bizony elbízta magát a vesztésben. 4. nap reggel így szólt a király, mondom, így szólt a király. Komolnak, rapjatok egy kedves vendégnek egy táncot. Boris, Maris, Julis, Panni, Rozi, Sári, tánckárt lánya.
szegénynek születtem. Az én babám, a legszebbik kincsem, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Az én babám, falu legszebb lánya, hogy ne volna, hisz én vagyok a párja, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám, mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. I work all night, I work all day to pay the bills I have to pay. There never seems to be a single penny left for me. I have a plan. If I could be a wealthy man, I wouldn't have to work at all. I'd run around and have a ball. Money, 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 big money, and a rich man's world. Money, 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 all this money, and a rich man's world. Csak az elszenyt kell megszerezni, nem közönséges bukszal. Csak nyugodtan felségesről beszéljék, meg nyugodtan a taktikád, de segítek én is. Tessék, válogassanak, vigyék a javát, játszom én nyílt lappal is. Nyílt lappal? Velem? Így még csalni sem érdemes. Lányom, az ország becsülete. Nem játszom, nekem elég volt, megyek aludni. Hát akkor mikor lesz a lakodalom? Lakodalom? Apám uram, legyen? Jól van, legény, néhai kardus tarisznya. Mutasd meg az elszínt. Jó, ha hát nem nekem, hát a lányomnak. Vagy talán nem bízol benne? A márkacsókát cserébe odaadom. Légy közelebb. Vigyázz! Megvan az ország becsülete. Mi lesz vele? Hiába félted olyan nagyon, túlságosan veszélyes kártyás ez az egész. Így repül a feje fucs, holnap hajnalba. Addig pedig Áristomba vele, magam zárom rá az ajtót. Így határoztam, kedves legény, országos érdek. Csak nem sír a kisasszony. Ott ez a játma. A kisasszony kívánta, hogy nehéz legyen a győzelem. Menjetek innen, hagyjatok magamra ti is. Hely, ez a legény még egy szót sem szólt, még rám sem nézett. Szegény legény, jaj, kihez forduljak, mit évő legyek? Az utolsó falat szalonnáját is nekem ott, amikor próbára tettem, s lám őtalommal milyen bajba sodortam. Itt már csak valami új fortés segíthet. Megvan, ákra-bákra csízió, mondom, ákra-bákra csízió.
Állj, ki vagy? Kártyás. Azonnal bejelentem, mert holnap országos nyakazásra. Pedig én lánykére bejöttem. Kártyázni akarok a király kisasszonnyal. Füttyön-Fityország fejedelme vagyok. Ki az, mi az, ki van itt, ki zavarja? Füttyön-Fityország fejedelme vagyok. Kártyázni szeretnék a portiós király kisasszonnyal. Ma már nincs hozzá kedvem. Dehogy nincs. Gazdag ország, Füttyön-Fityország fejedelem uga. Aranyfúrója, aranysíp, aranyfütyülőterem ott a fákon. Akkor pedig lányom, ha van kedved, ha nincs, holnap egy csapással kettőt nyakazunk. Talán csak nem fél, kedves király kisasszony. Félek, hogy én félek. Kártyát, gyerünk, kívánni akartlak. Legalább lesz, akin kitölthetem a mérgem. A tét. Országom fele és lányom keze. Részedről pedig Füttyön-Fityország minden aranysípja, furuljája, fütyülője és nyisz-nyasz a nyaka. Álom. Rajta hát. Nekem elég. 19 van a kezemben, a kisasszony kezében pedig csak 17. Nyertem. Nem hiszek a szememnek, lányom, édes lányom. Játszani tudni kell. Csalás volt, csalás. Csalni is tudni kell. Rossz a kártyájuk, vagy annyit forgatták, hogy minden egyes lapja áthetsző, mivel hogy látom, hogy mi van a kisasszony kezében. Kicserélne a paklit, és még egy jászmat, még egyet. Nem bánom. Mi a tét? Hát. Úgy látszik, felsége zsebe is átlátszó. Látok ott benne valamit. Ott. Vegye csak ki azt az erszényt, az legyen a tét. Azt nem lehet. Akkor pedig viszem a felséges király kisasszonyt és az ország felé. Na jó, hát legyen ez a tét. Látom, az asztallap is átlátszó. Kérlek, azt a másik papírkártyát ne használd. Mondom, ne használd. Futs, látom, nekem meg 21. Ezt nem nézhetem tovább. Állj fel és gibicálj, tanulj apától. És most itt teszel fel a lapra. Országom másik felé. Kevés. Ráadásnak kérem ott azt a kulcsot a másik kezedben. Azt a pince kulcsot. Te csak ki az asztalra. Hajdú, munkára! Na mi lesz? Mozdulj már! Nem tud szegény, nem mozog a karja. Na most már mozgathatod. Jaj, oda az elszény, az ország, a pincekulcs, a lányom. A pincekulcsot visszaadom, de nem neked. Tudni illik, nem csak a lapodba, a szívedbe is beleláttam. Köszönöm, menjünk, szabadítsuk ki a szegény legényt. Aztán paprikás krumplit főzöl neki? Igen. Szalonna bőrrel? Azzal. Megeszed? De megám. Kártyázni megtanítod? De megám. Hát akkor legyen hegyen, völgyön lakodalom, ti is eljöhettek. Szereplők bemutatása következik. Özvegyasszony, Négyesi Réka. Komornák, Boris, Barna Zsuzsanna. Maris, Grósz Jászmin Stella. Julis, Balogh Kamilla Mária. Fanni, Röti Fanni. Rozi, Budai Ajda Vanda. Fákászország császára, Farkas Norbert. Csári, Tóth Imre. Hajdú, Gál Sándor Rómeó. Füttyön-Pitty királyfi, Róna Veronika. Anyóka, a jó tündér, Bach Krisztina Gabriella. Király Kristóf. Fortélyos király kisasszony, Kőhalmi Kinga.
Szegény legény, Károly Noel Krisztián. Mesélők, Jó Liliana és Lázár Liliana.